Nagyon sok szeretettel üdvözöllek, Siling Péter vagyok, a Számisztika Akadémia alapító és az Egyszer egy számisztika rendszer kidolgozója, valamint ennek a videósorozatnak a szerzője. És ebben a videósorozatban a saját anyanyelvemen magyarul fogok szólni hozzád, mert ebben a formában tudom számodra legszenvedélyesebben átadni azt az üzenetet, hogy egy egyedülálló egyéniség vagy. Egy valóban egyedülálló egyéniség vagy, és egyáltalán nem kell változtatnod önmagadon, úgy vagy jó, ahogy vagy. Bár tudom, hogy nagy a kísértés, hogy megfelelj a külvilág elvárásának, de én most a számisztika fantasztikus rendszerének segítségével be fogom számodra bizonyítani, hogy képes vagy egy olyan életet teremteni saját magad számára, azáltal, hogy képes vagy megélni önmagad, felfedezni a benned lévő különleges energiát, képes vagy egy olyan életet felfedezni és megélni magad körül, és megalkotni, megteremteni magad körül ezzel az energiával, amire igazából mindig is vágytál. Meg fogom mutatni számodra, hogy ahhoz, hogy az az élet, amire mindig is vágytál, létrejöjjön körülötted, valójában nem önmagadon, hanem a körülményeiden kell változtatnod. Hiszen egy különleges energiával születtél, nem az a dolgot, hogy ezt az energiát elrejtsd, hogy eltüntesd magad elől, hanem az a dolgot, hogy ezt az energiát megéld, hogy szenvedéllyel megoszd a külvilággal, az életedben megteremtsd önmagadnak azokat a lehetőségeket, hogy ezt az energiát megéld magad körül. Képes leszel olyanná alakítani az életedet, ami erre mindig is vágytál, és ez az élet 4 fontos területből áll. Az első legfontosabb terület a szerető emberi kapcsolatok területe. Hogy olyan emberekkel vedd körül magad a mindennapjaid során, akikkel öröm és élvezet eltölteni az időt, akikkel szeretsz együtt lenni, akik viszont szeretnek téged, akikkel kölcsönösen szeretetet adhattok és szeretetet kaphattok egymástól. Hogy ilyen inspiráló, motiváló emberek vegyenek téged körül, akik mellett jól érzed magad. A második terület az a karrier, a munka, a hivatás területe. Hogy olyan feladatokat végez nap, mint nap, amiért minden nap szenvedéllyel, lelkesedéssel tudsz kikelni az ágyból, amiket mindig érdemes megosztani az emberekkel, hogy értékeket hoz létre a munkád során, és ezeknek az értékeknek segítségével fogod megteremteni a harmadik területet, az anyagi bőséget. Mert minél nagyobb értéket hozol létre magad körül a világban, annál nagyobb anyagi bőséget tudsz teremteni magad körül. És végül a negyedik fontos terület az a folyamatos fejlődés területe, hogy azáltal, hogy elkezded önmagadat megélni, folyamatosan az összes életterületeden folyamatosan fejlődsz. És lényegében ezért vagy itt ezen a földön, hogy folyamatosan tanulj, hogy fejlődj, hogy a nehézségekből, amik körülvesznek téged, amiket úgy érzel, hogy az élet sorscsapásaként vannak jelen az életedben, valójában ne így fogd föl, hanem fejlődési lehetőséget láss bennük. És a számisztika fantasztikus rendszerével meg fogom számodra mutatni az utat ahhoz az élethez, amit mindig is vágytál. Az álmaid életétől csupán az önmagadban hordott titkos kód választ el. És ez a titkos kód bele van kódolva a születési dátumodba, és a számmisztika különleges rendszerének a segítségével, az első számú számmisztikai rendszerrel, amit kifejlesztettem, fel fogom számodra törni ezt a kódot, és meg fogom mutatni, hogy milyen lehetőségeket rejt ennek a kódnak a megfejtés, hogy hogyan ismerhetsz rá a saját energiádra, hogy hogyan kapcsolódhatsz össze ezzel az energiával, és végeredményben hogyan leszel képes nap mint nap megélni ezt az energiát, anélkül, hogy meg kellene játszanod önmagad. Kezedben adom ennek a titkos kódnak a megfejtését ebben a videósorozatban, és meg fogom mutatni, hogy milyen különleges lehetőséget jelent ez számodra. Mielőtt belevágnánk ennek a kódnak a megfejtésébe, először is át kell néznünk azt, hogy mi a legnagyobb akadály jelen pillanatban az életedben. Az egész eddigi életed során arról tanultál rengeteget, hogy milyennek kellene lenned. Arra készített föl az iskola, arra készítettek fel a szüleid, arra készített fel a munkahelyed, hogy megtanult, hogy milyennek kell lenned ahhoz, hogy sikeres legyél. De valójában minden, amit kívülről kapsz, minden ilyen információ, az valójában téves információ, mert nem belőled, nem a saját energiádból jön. És szerepmodelleket sajátítottál el az eddigi életed során. Ugye ezt tanultad a szüleidtől, ezt tanultad az iskolában, a munkahelyeden, ezt tanultad a téged körülvevő barátoktól, a környezetedből, hogy milyen szerepmodellek szerint működik a világ, és lemásoltad ezeket a szerepmodelleket.
Ilyen szerepmodellek az, hogy tanulj jól, szerezz jó jegyeket, szerezz egy jó munkát, becsüld meg magad, mindig tartsd be a szabályokat, ne kockáztass, kerüld el a hibázás lehetőségét, és akkor sikeres leszel. Tehát, hogy maradj rajta a jó kitaposott ösvényen, maradj rajta a széles úton, és le ne térj róla, mert akkor garantált számodra a siker. De valójában ez egy hazugság, ami elválaszt önmagadtól. Mert ahhoz, hogy megélhessd önmagad, sokszor járatlan utakat kell választanod. Olyan utakat, ahol nincsen kitaposott ösvény. Magad számára kell kialakítanod azt a helyet a világban, amit ebben a pillanatban keresel. Nincs egy hely számodra, amit betölthetsz, hanem ezt magadnak kell kialakítanod. És azt is meg fogom számodra mutatni, hogy hogyan. Nem te vagy a hibás azért, hogy szerepmodellek szerint éled az életed. Nem a szüleid a hibásak, még csak nem is az iskola a hibás, és még csak nem is a munkahelyed, nem a főnökeid, vagy az ügyfeleid a hibásak ezért, hanem az az ősi genetikai kód, ami évmilliókon keresztül biztosította a túlélésedet. Az a menekülési ösztön, ami arra bíztatott, hogy kerüld el a veszélyt, és keresd a biztonságot, keresd a kiszámíthatóságot a mindennapjaidban. De ez a genetikai kód, ez a 21. században, amikor megtörtént a spirituális átalakulásunk, ez már nem biztosítja a továbbfejlődésedet. Ez már nem segít téged abban, hogy életben maradj, mert már rá nincsen szükség, hiszen berendezkedtünk egy fejlett társadalommá, épültünk fel és fejlődtünk fel, és most a következő lépés az, hogy ezt a kódot, ezt megtanuljuk kikapcsolni, kiiktatni, azáltal, hogy összekapcsolódsz a saját belső irányításoddal, és ehhez a kulcs, a születési dátumodban lévő titkos kód adja meg az átkapcsolás lehetőséget, hogy átválts a régi genetikai kódról az új spirituális kódra, amit magában hord a születési dátum, az az energiát, amivel megszülettél. Ez most egy fantasztikus fordulópont az életedben, egy különleges lehetőség küszöbén állsz ebben a pillanatban, és meg fogom számodra mutatni, hogy hogyan lépj át ezen a küszöbön, meg fogom számodra mutatni az ajtót, amin be fogsz tudni lépni abba az új életbe, amire mindig is vágytál. Most itt a lehetőség arra, hogy felfedezd, hogy ki is vagy valójában, hogy mi az a különleges feladat, mi az a különleges küldetés, amire megszülettél, mert az a 4 életterület, amiről az előbb beszéltünk, a szerető emberi kapcsolatok, a karriered, a hivatásod, az anyagi lehetőségeid és a fejlődés, valójában mind arról szól, hogy megvalósíts egy élettervet, egy életteret teremtesz magad számára, ahol meg tudod élni önmagad. Kizárólag te vagy képes ennek a feladatnak a betöltésére. Ezt senki más nem veheti át tőled, nem végezheti el helyetted. Egy olyan egyedülálló feladatod van, amit te végezhetsz el egyedül, és az embereknek, akik körülvesznek téged a mindennapjaidban, szükségük van rád. Szükségük van arra a feladatra, amit be kellene töltened, és minden egyes pillanattal, amit nem ennek a feladatnak a betöltésével töltesz, tulajdonképpen a világ veszít vele, és te is veszítesz vele. És meg fogom számodra mutatni a számmisztika rendszerével, hogy hogyan fogsz tudni átlépni a küldetésed megvalósításának útjára. Készen állsz erre a változásra? Mert ha készen állsz, akkor szeretném, hogyha belevágnánk, és egy fantasztikus energiával ebben a videósorozatban meg fogom számodra mutatni az ehhez vezető utat. Az én életemben 2002-ben indult el ez a változás, akkor én még egy szoftvermérnök voltam egy jól menő informatikai cégnél, magas fizetést kaptam, nagyon kiemelkedő munkakörnyezetben dolgozhattam, de mégis arra ébredtem nap mint nap, hogy gyomorgörcsel járok be dolgozni, hogy szorít a gyomrom, félek, rettegek, de igazából nem tudom, hogy mitől. Egyszerűen nem élveztem azt, amit csináltam, pedig egészen addig ezért küzdöttem, mérnöki diplomát szereztem, megtanultam programozni, imádtam lényegében a számítógéppel foglalkozni, de azt a módot, ahogy ezt a munkát végeztem, azt nem szerettem. És egyik nap azon kaptam magam, hogy közben egy picit lazítottam, ültem a székemben, hogy bámulok ki az ablakon, és azon kezdtem el gondolkodni, hogy te jó Isten, vajon 40 évig még ezt fogom csinálni. Itt fogok ülni egy számítógéppel szemben, és programkódot fogok írni, egy üres fejű monitort fogok bámulni egész életemben.
És akkor úgy döntöttem, hogy nem. Nem tudtam, hogy mit keresek, csupán egy kitörési lehetőséget kerestem, és rájöttem, hogy tanulni akarok. De nem olyan dolgokat, amit eddig tanultam, nem a mérnöki tudásomat akarom fejleszteni, hanem önmagamról akarok többet megtudni, hogy miért érzek így, hogy miért lógok ki a sorból, hiszen a kollégáim 4 nappal át éve dolgoztak, túlóráztak, és látszólag élvezték ezt az egészet, én viszont egyedüliként a munkahelyemen kilógtam ebből a sorból. És akkor találtam egy alternatív, spirituális szabad egyetemet, ahová beiratkoztam. És itt megismerkedtem egy különleges rendszerrel. Eredetileg asztrológiát akartam tanulni, mert tudtam, hogy az asztrológia egy különleges önismereti rendszer, de az asztrológia helyett egy másik rendszer, a számmisztika keltette fel az érdeklődésemet, amiről kaptam egy 2 órás bemutató előadást. Elkezdtem számolni, leírtam a születési dátumomat, és hazavittem ezt az egészet, amit tanultam, és számoltam, dolgoztam vele. Annyira szenvedélyesen kutattam ezt a témát, minden könyvet megvettem, amit lehetett kapni, de úgy éreztem, hogy nem kaptam igazi válaszokat. Ezért saját magam kezdtem el kutatni a rendszernek a működését, hogy működik valójában. Elhatároztam, hogy egy kísérletnek vetem alá a saját életemet, és elkezdem figyelni magam az élet különböző helyzeteiben, hogy hogyan reagálok, és ezt összevetettem a számmisztika rendszerével. Majd elővettem a barátaim, a családtagjaim születési képletét, és ezt mind kitettem az asztalra magam elé egy nagy papírlapra, és figyeltem az összefüggéseket. És különleges lehetőségekre bukkantam rá, amelyek egyetlen könyvben sem voltak leírva, és ez lett az első számú számmisztikai rendszer, amit megteremtettem magam számára, amit kialakítottam annak érdekében, hogy saját magamat felfedezzem, de rájöttem menet közben arra, hogy ez más embereknek is hasznos lehet, hiszen akármikor meséltem erről másoknak, azonnal odaadták a születési dátumukat, és megkértek, hogy mondjak róluk néhány mondatot, hogy ők mire képesek. És rájöttem arra, hogy szükség van arra, hogy létrehozzak egy olyan rendszert, amiben ezt át tudom adni emberek ezreinek, anélkül, hogy a személyes részvételemre lenne szükség, hiszen több tucat ember keresett meg azzal, hogy készítsek számmisztikai elemzést naponta, és már nem bírtam szuflával. És rájöttem, hogy kell alkotnom egy rendszert, és ez lett az első számú számmisztikai rendszer, az egyszer egy számmisztika rendszere, amit tulajdonképpen megadta a választ a kérdésem, hogy hogyan adhatom át ezt a tudást neked, és ebben a videósorozatban be fogom számodra ezt mutatni. Ahogy elkezdtem tanulni, ahogy elkezdtem fejlődni a számmisztika segítségével, úgy egyre inkább rádöbbentem arra, hogy nem tudok önmagamon változtatni, és nem is az a cél, hogy változtassak önmagamon. És legelőször egy egyetlen számnak, az úgynevezett sorszámnak, vagy életfeladat számnak a jelentését ismertem meg, és ez föltárta számomra önmagam valóságát. Megértettem, hogy miért vagyok én olyan ember, mivel 7-es nekem ez a számom, hogy miért vagyok én olyan ember, hogy egy buliban hajlamos vagyok leülni egy sarokba és nézni a többieket, hogy miért zárkózom időnként magamba, hogy miért szeretek egyedül dolgozni inkább ahelyett, hogy nagy csapatban dolgoznék. És addig meg akartam változtatni magam, be akartam illeszkedni abba a közegbe, ahol dolgoztam, de rájöttem, hogy nem tudok. És egyetlen számnak a jelentése, annak az energiának a megismerése megváltoztatta az életemet, és most számodra is szeretném megadni azt a lehetőséget, hogy ennek a segítségével a te életed is megváltozzon, hogy átalakuljon az, ahogyan önmagadra, ahogy az egész életedre gondolsz, mert ez a rendszer engem kevesebb, mint 1 évtized alatt eljuttatott oda, hogy egy csodálatos életet teremtettem önmagam számára. És tulajdonképpen már 5 év elég volt ahhoz, hogy ez a változás iszonyatos mértékben felgyorsuljon, de az elmúlt 10 évben drasztikusan átalakítottam az életemet ennek segítségével. Egy csodálatos családom van, csodálatos feleségem és gyerekeim, fantasztikus hivatásom, emberekkel megoszthatom a tudásomat, és ez olyan anyagi bőséget teremtett számomra, amire a legmerészebb álmaimban sem gondoltam volna, és természetesen ennek része, hogy folyamatosan képes vagyok fejlődni. És ezt a lehetőséget szeretném számodra is átadni, hogy ha ebben a pillanatban boldogtalan vagy, ha az ebben a pillanatban úgy érzed, hogy tele vagy nehézségekkel, akkor mutatok számodra egy utat, mutatok számodra egy eszközt, feltöröm számodra a titkos kódot ahhoz, hogy egy boldog és kiegyensúlyozott életet teremts saját magad számára, amiben egyszerűen csak jól érzed magad, amit egyszerűen imádsz élni, és senki mással nem akarsz majd cserélni. Senki más életét nem akarod soha többet élni. Miközben ezt a videót nézed, már meg is érkezett az e-mail fiókodba egy elemzés,
ennek a születési küldetés számodnak az elemzését elküldtem számodra az e-mail fiókodba, hogy ennek a videónak a végén majd menj át az e-mail fiókodba, és nézd meg, amit küldtem. Az lesz a címe az e-mailnek, hogy íme a születési elemzés, amit ígértem neked, mert ez a gondolat fogja elindítani a változást az életedben, és arra kérlek, hogy egyszerűen csak hagyd, hogy hassanak rád azok a gondolatok. Ez egy információs impulzus, amit ebben a pillanatban elültetek benned, és azt szeretném kérni, hogy hagyd, hogy ezek az információk hassanak rád. Egyébként ezt a számot úgy számítottam ki számodra, ezt a képletet is beleteszem a te elemzésedbe, hogy fogtam a születési dátumodnak a számait, a születési évedet, a születési hónapodat és a születési napodat, és összeadtam gyakorlatilag a számokat, a benne lévő számokat, mert a számisztikának az alapja az úgynevezett teozófiai számösszeadás, aminek a lényege, hogy a számok számjegyeit egészen addig adjuk össze, amíg egy-egyű számjegyet nem kapunk, és a születési évre, a születési hónapra és a születési napra is kaptunk egy-egy számjegyet, ennek majd a következő videóban el fogom magyarázni a jelentését. Nagyon fontos, hogy miért ebben a sorrendben vannak a számok, mert a születési év az a szellemiséget jelenti, a születési hónap a lelkiséget, a szívet, a benned lévő lelket és motivációt, a születési nap pedig a tetteidet, az egyéniségedet reprezentálják. Tehát nagyon fontos ez a sorrend. Nem véletlenül, hogy ebben a sorrendben írtam föl, ahogy itt a mellettem lévő ábrán is látod, és annak a 3 számnak az összege, amit kaptam az évből, a hónapból és napból, az ad egy-egyű számot, és ennek az elemzését küldtem el számot, és ez az az impulzus, ami a te életedet is ebben a pillanatban meg fogja majd változtatni. Úgyhogy arra kérlek, hogy olvasd el ezt az elemzést, és hagyd, hogy hassanak rád ezek a gondolatok, hagyd, hogy dolgozzon benned az, amit olvasol, ne várj tőle semmilyen különleges azonnali változást, mert ennek a hatása elhúzódó, de most ez ennek az első lépése, ez az impulzus. Hamarosan jövök a videónak a második részével, amiben elmondom számodra, hogy az emberek többsége miért él egyszerűen kifordított életet, és megmutatom számodra azt, hogy te hogyan állíthatod talpra az életedet, hogyan rakhatsz rendet az életedben, hogyan teheted helyére a dolgokat, hogy minden energia, ami benned működik, egyszerűen képes legyen áramolni, mert amíg egy feje tetejére állított életet élsz, amiről a következő videóban fogok beszélni, addig nem tud az energia áramlani benned, és addig nem tudod igazán megélni önmagad. Úgyhogy egy olyan rendszert fogok bemutatni számodra, amit az elmúlt 10 évben fedeztem fel és tökéletesítettem, és erről egyetlen makabható számmisztika könyvben sem olvashatsz. Tehát egy valóban különleges, egyedülálló rendszer az, amit bemutatok számodra. Hogyha tetszett ez a videó, akkor mondd el másoknak is, mondd el a véleményedet itt alul a Facebook kommentben, vagy kérdezz, tedd fel a kérdéseidet, és oszd meg másokkal is ezt a videót, ennek a videónak a linkjét, hogy mások is láthassák, és mások is feliratkozhassanak erre a videósorozatra. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmedet, és hamarosan jövök vissza a második videóval.